Sziasztok! Pintér Kuti Andrea vagyok. Üdvözöllek benneteket a csatornámon. Ma ismét egy Canvás videóval készültem nektek. Ebben a videóban 3 QR kódot fogok elkészíteni, és mind a 3-at a Canvának az ingyenes verziójában fogom megtenni. Ennek a QR kódnak nincs lejárati ideje, tehát egyszer elkészítitek ingyenesen, és utána használjátok, amennyiszer szeretnétek. Ezt azért hangsúlyozom ki, mert sok olyan weboldal van, aki ingyenesként reklámozza a QR kód elkészítését, viszont regisztrációt és a QR kód elkészítését követően néhány napon belül a QR kód érvényét veszti. És onnantól nem fog már linkelni azokra a linkekre, amiket definiáltatok mögötte. Akkor most nézzük is meg gyorsan, hogy mi az a QR kód, honnan ered, milyen információ rejthető mögé, hogyan hasznosítható, hogyan olvasható ki a benne rejlő információ, később pedig elkészítjük a gyakorlatban is. A QR kód az a Quick Response kód rövidítése, ez egy 2-dimenziós vonalkódot jelent, amelyet japán vállalat fejlesztett ki 1994-ben. Különféle típusú információk gyors és könnyű elérése válik általa lehetővé, definiálhatunk mögötte URL-eket, szöveges üzeneteket, kapcsolati adatokat és egyéb digitális tartalmakat. A legtöbb okostelefon kamera alkalmazásával könnyen be lehet olvasni a mögötte rejlő információt, és számos mobil alkalmazás is képes erre. Most ebben a videóban, mint említettem, 3 QR kódot fogunk készíteni. Az egyik az a teljesen hagyományos, ezt látjátok a névjegykártyán, a baloldali képen. A középső elem az némileg ugye művészibb, ilyet is meg fogok mutatni, hogy hogyan tudtok elkészíteni, illetve a jobb oldali az egy Flowcode nevű applikáció segítségével készült, de ez mind a Canván belül, úgyhogy nagyon egyszerűen, ez pár perc alatt elkészíthetőek. A QR kód összefoglalva ugye tartalmaz valamilyen adatot, lehet ez például a weboldalatok címe, ráilleszthetitek bármilyen terméketekre, reklámanyagotokra, szórólapotokra, vagy névjegykártyátokra. Az ügyfeleiteknek csupán annyi a dolga, hogy a mobiltelefonjuk kamerájával, vagy a megfelelő applikációval, ez a QR Code Reader, vagy Scanner, beolvassák a megfelelő kódot, és automatikusan át lesznek irányítva arra az adatra, URL-re, amit a QR kód mögött megadtunk. És most nézzük, hogy mint vállalkozó vagy cégtulajdonos, mi mindenre tudunk QR kódot illeszteni. A QR kódot gyakran alkalmazzák a termékcsomagolásokon, különféle marketinganyagokon, plakátokon, szórólapokon, névjegykártyákon, megjelenhet nyomtatott katalógusokon, ugye ilyen esetben nagyon egyszerűen eljuttatjuk az ügyfeleinket a webcímünkre, megjelenhet promóciós ajándékokon, úgy, ahogy a videó elején láthattátok a bögrén, bolti kijelzőkön is szokták alkalmazni, az autókon is lehet így reklámozni információt, belépőjegyeken is szokott szerepelni, megjeleníthető kedvezményeken, kuponkártyákon, illetve ruházati címkéken. És most térjünk is rá a gyakorlati részre, nyissuk meg a Canva felületét. Az első lépés az gyakorlatilag mindig ugyanaz, a Create a Design gombra kattintok, 1:1 arányú képet fogok most megnyitni. A videó leírásában linkeltem az előző videót, ahol a Canva felületét részletesen bemutatom. Most a lényeges részeken fogunk végigmenni. A baloldali opciók között keressük ki az Apps opciót. A felső keresőbe kezdjük el begépelni a QR, majd válasszuk ki a Simple QR kódot, és kattintsunk rá az első opcióra, a QR kódra. Itt az URL esetén én most a saját weboldalamnak a linkjét fogom megadni, de ugye ez tetszőleges, bármit ide bevihettek, illetve van néhány beállítás. Itt a listában meg tudjátok adni, hogy milyen színű legyen a QR kód, tehát maradjunk szerintem a fekete-fehérnél, és a margó is maradjon ekkora, és kattintsunk rá a Generate gombra. Igazítsuk el a kapott QR kódot a vásznunkon, majd töltsük le a további felhasználáshoz. Most ezt a QR kódot rá fogom illeszteni a névjegykártyámra. Megkeresem a Business Card Landscape méretet.
A baloldali opciók között kikeresem az Uploads opciót. A saját számítógépemről kikeresem a már előzőleg elkészített névjegykártyáimat. Ráillesztem azokat a vásznamra. Mivel kétoldalas a névjegykártyám, ezzel az alsó plusz jellel nyitok még egy lapot. Feltöltöm a névjegykártya másik oldalát is. Ráigazítom a vásznamra. Itt a névjegykártya jobb oldalán fogom majd a QR kódot elhelyezni. És mivel a Canva-nak az ingyenes verziójában vagyunk, nem tudom egy kattintásra hátterét a QR kódnak eltávolítani, ezért kikeresem azt az online ingyenes felületet, ahol ezt egy kattintásra meg lehet szintén tenni. A keresőbe beírom, hogy Background Remover, Online Free, és a listában kikeresem a remove.bg nevű oldalt. Itt feltöltöm a QR kódot, kikeresem ugye a számítógépemről, előzőleg ki kell menteni Canvából. A background opciónál rákattintok arra, hogy ne legyen, ugye ez az alapértelmezett, done, majd letöltöm a kívánt méretben. Letöltést követően visszatérek Canvába a névjegykártyámhoz. Az Uploads opció alatt feltöltöm az áttetsző hátterű QR kódot. És most már csak annyi dolgom maradt, hogy egy kattintással elhelyezzem a névjegykártyámra és bepozícionáljam a kívánt helyre. Kijelölve a QR kódot, a Ctrl-C, Ctrl-V paranccsal át tudok menni a másik lapra, a névjegykártya másik oldalára, hogy átmásoljam a QR kódot identikus méretben, mint az első oldalon. Ezt követően a kívánt méretben a Share majd a Download opcióra kattintva le tudjuk tölteni a névjegykártyánk mindkét oldalát. Most letörlöm ezt az egyszerű QR kódot, és megmutatok egy másik applikációt Canván belül, amit tudtok használni a művészi QR kódok elkészítésére. Az Apps opciók alatt most keressük ki az Artistic QR World nevű applikációt. Itt ami biztos, ugye, hogy milyen adatot szeretnénk ez mögött is megjeleníteni, én maradok a saját weboldalamnál, tehát ennek az URL-jét adtam itt meg, illetve van egy ilyen érdekes opció, hogy Describe Image Style, és itt megadhatod, hogy mit szeretnél a háttérben szerepeltetni a QR kódban. Én most itt megadtam, hogy colorful butterfly-ek legyenek a háttérben, és nézzük meg, milyen QR kódot generál nekünk a Canva. És meg is kaptuk. Igazítsuk a vásznunkra, mentsük ki, és innentől használhatjuk. Írjátok meg kommentben, hogy tetszik-e ez a típus, vagy inkább az egyszerűbb QR kódnál maradnátok. Még egy applikációt fogok bemutatni, ami ugyanerre a célra szolgál. Az Apps opciók alatt ugyanúgy rákeresek a QR kódra. Most a listából kikeresem a Flow Code QR, ezt a kör alakú QR kódgenerálót. És itt az URL alatt megadom szintén a weboldalamnak a címét. A Scan Destination alatt van lehetőség ezt módosítani. Színek alatt láthatjátok, hogy át tudjátok színezni, de mindig legjobb a fekete-fehér kombináció. Pattern alatt beállíthatjátok, hogy milyen mintázat legyen, és itt még pluszban meg tudjátok az egész kódnak a közepére adni a saját logótokat, ami szuper. Na most itt ez a Flowcode nevű külső applikáció kéri, hogy csatlakoztassátok most vagy a Facebook profilotokat, vagy a Gmail felhasználótokat, miután bejelentkeztek, akkor, tehát ez teljesen ingyenes, itt zárójelben megjegyzem, a bejelentkezés és összeköttetést követően megjeleníti a kapott QR kódotokat, és akkor ugye ezt is el tudjátok menteni és használni a továbbiakban. Ha Canva Pro-t használtok, akkor le tudjátok menteni áttetsző háttérrel PNG-ben,
Ha viszont ingyenes verziót használtok, akkor mutattam ugye, hogy melyik ingyenes platformon tudjátok a hátteret eltüntetni. És akkor ennyi lenne a videó, ami a QR kód ingyenes generálását foglalta össze. Minden platformról, amiről a videóban beszélek, azokat linkeltem a videó leírásában. Remélem tetszett a videó, ha igen, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, illetve a linkek alatt megtaláljátok a többi közösségi média oldalon, ahol szerepelek, ott is sok hasznos tartalmat szoktam megosztani. Kövessetek be! További szép napot kívánok nektek, sziasztok!